A szokásos módon el kell indítani a panelunkat, a beállítási lehetőségünket az első résszel végeztünk. Bár én folyamatosan leszólom azt, hogy bizony nem avval kell törődni, hogy milyen a háttérkép, meg egyéb, meg hogyan néz ki ez a felület, de igen, ez fontos, de nem a legfontosabb. Most végigmegyünk egy-két olyan beállításon, sorba, lineálisan, amelyekre érdemes odafigyelni és átgondolni, hogy mit és hogyan állítunk be. Működés. Azaz a munkaterület működését fogjuk beállítani, 7 almenü van, eljutunk egy bizonyos szintig, át kell gondolni. Vizuális működés. Én mind a kettő elől kivettem a pipát, azaz deaktiváltam azt, hogy tájékoztató tippek jelenjenek meg. Nincs rá szükségem, nem azért, mert mindent tudok, de gyakorlatilag elveszi a figyelmet a munkáról, a munka folyamatról, és nekünk az a fontos, hogy bár lehet, hogy éppen szórakozol a géppel, videót nézel, vagy egyebet, de ne ugráljanak elő, lehetőleg balonok, amiben tippek vannak, gondolatok, meg egyebek nem kellenek, mert elveszi a figyelmemet, a fókuszt a munkáról. Vizuális visszajelzésekre sincs szükségem. Nyilvánvalóan szépek, szépek, hasznosak, hasznosak, de mindenki el tudja dönteni, hogy kell neki, vagy nem. Animálási sebesség. Na hát ezt érdemes beállítani, hogy olyan legyen a felületed, a megjelenítés, a működés közbeni megjelenítés, amilyen neked fontos. Értelemszerűen az animálási sebesség lehet lassú, vagy azonnali, ha nem szereted, hogy úgy előugranak szépen lassan a panelok, az ablakok, akkor bizony le kell venni az azonnalira, és akkor nem fog előugrani olyan áttuszásszerűen egy ablak, hanem azonnal megjelenik. A közepes megoldás szerintem megfelelő, ha pedig szereted egy picit elhúzni ezeket a dolgokat, jobban láthatóvá tenni, hogy egy attraktív felülettel dolgozol, akkor a lassúra állítod, párat kipróbál az ember, és utána ráébred, hogy neki éppen melyiket. Kattintás működése, na hát ez az, amire érdemes figyelni, és a KDE csomagokra, tehát nem mindenre, előfordulhat, hogy más programban másképp fog működni, és ott kézzel különbe kell állítani ezt a kattintásos dolgot, de itt be tudod állítani, hogy a fájlok és a mappák megnyitása egy kattintással, ez a Dolphinra, meg a KDE-nek az egyéb dolgaira fog vonatkozni, erre figyeljél, előfordul, hogy esetleg egy másik fájkezelőben nem így működik, tehát itt valóban arról beszélünk, hogy a Plazmához, a KDE-hez tartozó programokat állítjuk be. Van, amelyik átveszi ezt a globális beállítást, és vannak olyan programok, amivel kézzel kell, magad döntöd el, egyszer vagy kétszer szeretnél rákattintani. Igazából nincs jó megoldás, csak testre szabott megoldás van, ami neked jó. A fájlok és mappák megnyitása dupla kattintással. Ez a kettő lehetőség van, ami tetszik. Egy katt, két katt. Nagyon jó. Görgető sávra kattintva a görgetés egy oldalt fel, le, vagy görgetés a kattintás helyére. Magad tudod, hogy van oldalt egy sáv, és avval hogyan szeretsz görgetni. Ez hasznos, és nagyon fontos, hogy úgy állítsd be, ahogy neked kell, mert gyakorlatilag ezt napi szinten használjuk, hogy ezeket a sávokat, a kis csúszkás sávokat, hogyan szeretnéd használni? A középső gombos kattintás a kattintós helyre görgetéshez ennyi, tehát a görgetés egy oldallal le vagy fel, illetve a görgetés a kattintás helyére a középső gombos kattintásnál. Erre figyelj, engem megtévesztett az elején, és nem értettem meg, hogy miért nem működik az, amit úgy állítottam be, ahogy itt lehet látni. Ez a középső gombos kattintásnál fog jó lenni. Erre mindenképp figyelj, asztali effektusok. Természetesen az asztali effektusok hozzátartoznak a KDE-hez, GNOME-hoz, meg egyéb ilyen fejlett asztali környezethez, hiszen azért választottuk ezt, mert tetszik. Jó is, és tetszik is. Asztali effektusok. Hát bizony sokféle asztali effektus van. Én azt mondom, hogy ez valóban egy olyan gondolat, ami neked tetszik, azt kell használni. Nincs olyan, hogy a kocka az jó, a lapozós egyszerű az még jobb, és a harmadik meg a legjobb. Tehát azt használod, ami tetszik. Fokozatos átmenet, nagyítás, illetve siklás legyen a megnyíló ablakok, eltűnő ablakoknak az effektusa.
Az asztali effektusokból három van alapesetben telepítve, gyakorlatilag bőven elég, de ha nem elég, akkor természetesen új asztali effektusok telepítése ne vitt túlzásba. Az, hogy így vagy úgy vagy amúgy jelenik meg egy-egy ablak, az teljesen mindegy, lényeg számunkra, hogy gyorsan, neked megfelelő sebességgel, és megjelenjen ott, és úgy, ahogy neked kell. Azaz, fokozatos átmenet, megnyitjuk a fájkezelőmet, így nyílik meg, értelemszerűen ez van, és nagyon jó. Nagyítás, ő a másik, kipróbálhatod az összeset, de ne feledkezz meg arról, hogy az alkalmazásra böksz, oké? Okay? Értelemszerűen annélkül nem fog ő működni, nézzük is meg, most legyen éppen a Kitty, megnyílik a Kitty, így nyílott meg a Kitty, látható, nem a méret, hanem az előugrásnak a kinézetét lehet beállítani, a méret az standard, mert én ezt használom. Nézzük meg a siklás, alkalmazás, nem felejtjük el, és bizony figyeld az effektust, egy picit más. Igazából nem nagyon más. Ami ki van jelölve, és van hozzá beállítási lehetőség, itt lehet beállítani, beállíthatod azokat az értékeket, amivel te szebbé, jobbá, praktikusabbá teszed az előugró dolgaidat. Én úgy gondolom, hogy bizony ezen mindenki egyedül is át tud menni, azt tudod beállítani, ami ki van jelölve, tehát itt hiába szeretnéd a nagyítást beállítani, mert a későbbiekben azt használod, először rábögsz, és utána bizony avval tudod beállítani, látható, hogy minden ilyen beállítási lehetőség más, de testre tudod szabni, és utána ne feledkezzünk meg arról, hogy az alkalmazással aktiváljuk. Vissza is megyünk teljes méretre, szépen fokozatos átmenettel előugrott, illetve hát szétugrott az ablakom. Ablakkezelés szintén nagyon kényelmesen beállítható, szintén az a lényeg, hogy neked feleljen meg. Az, hogy nekem mi tetszik, az egyszerűség, hogy neked esetleg egy attraktívabb dolog tetszik, az pedig a te dolgod, de ugyanazokat a beállításokat meg lehet tenni. Ablakkezelés, ablak átméretezés, gyors textúrázással méretezi az ablakokat, a tartalom frissítése helyett gyorsabb megoldás. Én ezt szeretem, itt van beállítási lehetőség, ablak nagyítása, körvonal megjelenítése, amelyik kell értelemszerűen átméretezés, napi dolog. Én úgy gondolom, hogy érdemes ezt beállítani alapbeállítás emlékeim szerint, és utána egy picikével gyorsabban jelennek meg az ablakok. Ablak áttekintő, ez az ablak áttekintő, mi az össz lehet? Hát nézzük meg az ablak áttekintőt, rábökünk, és itt lehet látni azt, hogy mi az. Kinagyítja a nézetet, hogy az összes megnyitott ablak áttekinthető legyen, ennyi. Tehát ez egy olyan megoldás, a Gnome-ba is van, amit napi szinten lehet használni, bizony az ablakokat, a nyitott programokat át tudod tekinteni, összesűríti a megfelelő és általad beállított módszerrel egy monitorra, egy képernyőre, egy asztalra a nyitott programokat, ahogy te beállítottad, és utána közte tudsz válogatni. Logikus, kényelmes, hiszen több asztalon, több monitoron itt-ott megjeleníted el a programokat, és a végén fut 4, 5, 6, 20, 30 program, és ha gyorsan akarsz váltani, összenyomod az ablakokat, így ki monitorra, és ráböksz, ami kell. Ahogy lehetett látni a munkafolyamatot, ez bizony nagyba tudja segíteni. Az, hogy te melyiket választod az ablak áttekintő megoldások között, az a te dolgod, a legtöbbhöz, amihez van ilyen kis videófilm, vagy egyéb kis ikonka, ott bizony te meg tudod nézni, hogy életben hogyan működik. Asztalkocka, ez egy nagyon alkalmas és kedves kis dolog, nézzük is meg, asztalkocka, egy ilyen kocka alakul ki, tehát nem úgy, mint az előbb összesűríted a programokat kis ikonkává, ilyen kis nézeti képé, hanem egy kis egy kocka oldalára, és ilyen szépen tudod te állogatni, nézegetni és kiválasztani. Attraktív, attraktív, de bevallom őszintén, tesztelés után én úgy döntöttem, az ablak kocka nem kell, az ablak áttekintő számomra fontosabb, mert az a kockás megoldás a kompíz idő után már nem volt olyan érdekes, valószínű ott is volt ehhez hasonló ilyen effektusok. Nézzük is meg a beállításokat, látható, hogy rengeteg beállítás van. Miért lehet
ezt ennyiféleképp beállítani. Miért van ennyi beállítás? Megmondom nektek, azért van, mert ez egy fontos dolog. Ez egy fontos dolog a programok közötti váltás, gyors, villámgyors váltás egérrel, vagy billentyű kombinációval, az nekünk fontos. Miért? Mert mi dolgozunk a géppel, és szeretnénk gyorsan megtalálni a nyitott 20 program közül pontosan azt az egyet, amit használni szeretnénk. Nagyon praktikus. Nézd meg az összes beállítást, és próbálkozz meg egy párral, hogy melyik neked a kényelmes. Alapbeállítás is nagyon-nagyon kényelmes lesz, de én azt mondom, hogy bizonyos testre szabásokat, például, hogyha rákattintasz az ablakra, bal egérgombbal mit csináljon, azt bizony érdemes beállítani. Ilyen, hogy nincs művelet, az nem túl izgi. Az nem túl hasznos számunkra, végrehajtás, ablak aktiválása, ablak jelenlegi asztalra hozása, meg egyéb ilyen gondolatokat meg lehet tenni, azaz azokat kell beállítani, ami neked kell. Ablak végrehajtás legyen a középső egérgomb, asztalra kattintva mi jön elő? A következő gondolat a gyors billentyűzés. Itt is lehet látni, hogy kétféle gyors billentyű beállítás van, ami nagyon kényelmes, azaz első körben van egy beállított gyors billentyű, úgy lehet változtatni a globális, elsődleges, másodlagosan, értelemszerű mindenki ismeri, de bemutatom, bizony, ide rá kattint, és alapértelmezés Ctrl F7 valami miatt neked nem tetszik, ráböksz az egyedire, erre, és utána megnyomod a Alt S gombot, megnyomok akármit, és akkor ezentúl az Alt S lesz, és leokézzük, és már el is tűnik, érthető, világos. Ugyanígy még egyet hozzá tudsz rendelni. Ennek az az előnye, bár az elején én nem értettem, mi ebben a ráció, hogy ugyanaz a funkcióhoz kettő darab billentyű kombinációt be tudjunk állítani. A tesztelés folyamán sokszor belefutottam abba, hogy vannak elképzeléseim, hogy melyik művelethez milyen gyors billentyű való. Oké, átállított. Igen ám, de a leírásban meg az eredeti van. Tehát tudod használni az eredetit is, gyakorlásképp, és van a megszokott, természetes, az izom memóriába beékelődött, például ablak bezárás, a Windows Q billentyű, ez 1000 éve így használom, nekem az Alt F4 és társai nem állnak kézre, de mind a kettőt tudod egy művelethez hozzárendelni. A KDL-nek, meg a legtöbb normálisabb programnak megvan az a jó tulajdonsága, hogy szól, ha valami máshoz van beállítva. Tehát szólni fog, hogy ez a billentyű kombináció már valamihez hozzá van rendelve, és hát most az új funkcióhoz, ehhez a funkcióhoz szeretnéd rendelni, vagy esetleg meghagyod a régi funkciót, és ehhez keresel egy másik gyors billentyűt. Azaz nagyon-nagyon okos a rendszer. Nem lesz olyan problémát, hogy két funkcióhoz ugyanaz a gyors billentyű lesz hozzárendelve, mert leellenőrzi, és azt mondja, hogy bocs, de itt valami hibázik, légy szíves javítani. Logikus, hogy ez természetesen a KDE program, vagy legalábbis azok a program csomagokhoz való gondolat, kényelmi funkció, amit a KDE alapból használ. Tehát előfordulhat, hogy esetleg egy-egy billentyű kombináció ütközik, de az nem kizárólag a KDE-hez készült programoknál lesz, mert ő ezeket és egyéb programokat is leellenőriz. Azaz az ablakkezelést bizony eldöntheted, hogy melyik, ami tetszik, hozzárendelhetsz gyors billentyűt, hozzárendelhetsz az asztalrács megjelenítéséhez gyors billentyűt, ami számodra kényelmes, és akkor a rácsot megjeleníti asztalrács, és a videót is mindig meg tudod nézni, hogy melyik az, ami neked kényelmes, tetszik, igen, tetszik. Ha tetszik, beállítod, aktivizálod, és utána alkalmazással véglegesíted. Értelemszerűen ezt becsukjuk, nem kell. A következő az akadálymentesítés. Ez elméletileg az akadálymentesítéshez tartozó dolgok, de én azt mondom, hogy ezen is menjél végig, mert vannak olyan funkciók, amik sérült embereknek készültek, de mi is tudjuk használni, hiszen kényelmi funkciók számukra nagyon jó, hogy bent van, illetve azt kell mondani, hogy sajnos vannak, akiknek ezekre szükségük van, de lehet, hogy nekünk is vannak olyan funkciók, amik fontosak lehetnek. Egér, kattintás, animáció. Aki nehezebben lát, neki kényelmes dolog az, megint megnézzük a videót,
hogy bizony az egér kattintáskor ő bizony egy ilyen kis hullámot ott lehet látni, igaz? Lehet látni, kap. Ez videófelvételnél jó. Videófelvételnél jó. A beállításokat érdemes megnézni, mert gyakorlatilag az ember szereti, hogy ilyen szépen működik, de azért be is kell állítani, hogy kényelmes legyen. Rákattintunk a beállításra, az egérgomb színét megadhatod. Ehhez nincs hozzáfűzni valom, amelyik tetszik, az lesz számodra jó. De avval szembesülhetsz, hogy nem működik. Bepipáltad, és alkalmaz, és nem működik. Azért nem működik, mert volt annyi gógyijuk a tervezőnek, hogy ez nem mindig kell. Például nekem se mindig kell. Én, hogyha videóval valamit magyarázok, vagy bemutatok videófelvételnél, akkor szeretem használni, de előfordulhat, hogy menet közben, mondjuk szerkesztéskor, videónézegetés közben nem jó ez az animáció, igaz? Itt lehet megadni, hogy melyik billentyű kombinációval lehet ezt aktivizálni. Gyakorlatilag egy elég béna beállítása van, a meta, tehát a Windows meg a csillag. Ezt előkeríteni egy magyar billentyűzetnél nem olyan egyszerű. Tehát maradjunk annyiba, hogy a meta meg a csillag előkerítése nem olyan egyszerű a magyar billentyűnél. Én Alt-E, alternatív egér, felkiáltással átállítottam a megszokott módon. Oké, speciális beállítások, itt valóban testre kell szabni. Azaz testre érdemes szabni azokat a dolgokat, ami számodra fontos, betűtípus mekkora legyen, kattintásnál legyen-e betűtípus vagy nem, ha nullára állítod vagy kiveszed a szöveg megjelenítését és leokézod természetesen, akkor már nem jelenik meg mellett az a felirat, azaz igen, odafigyeltek arra, hogy a látás vagy hallássérültek tudják ezt a felületet úgy használni, ahogy kell. Tehát ez nagyon jó dolog a KDE-be, hogy ő rájuk is gondoltak plusz, ami számunkra is jó, hogy bizony ezeket a funkciókat egyet mutattam be. Egérkövetés, invertálás, középpontkeresés, nagyítás, nagyító, különböző nagyító hegyek vannak. Ezek bizony beállíthatóak és használhatóak. Egyet bemutattam, az egérkattintás animáció, ami szerintem igen kellemes, és nagyon jó dolog, még akkor is, hogyha te neked igazán erre nincs szükséged, és az is jó dolog, és a KDS-ek gondolatvilágát érdemes követni. Olyan felületet adjunk, olyan beállítást adjunk, ami egy ilyen központosított, kézre dolgozó és jól használható. Azaz, itt vannak a picike kis videók. Ezek a picike kis videók gyakorlatilag nem jelentenek más, mint lassacskán bemutatják azokat a funkciókat, látod, amiket éppen egy hosszabb szöveggel lehetne bemutatni, elmondani, nem kell szöveget hozzátenni, pár sor, fél mondat gyakorlatilag, igaz? Az animáció az segít, plusz nem csak beállítom, hanem mellette rögtön ott van a csúszkák, a beállítás. Nem csak aktivizálom, nem csak megnézem, hogy micsoda, és nem egy leírást olvasok el hozzá, amit vagy megért az ember, vagy egyértelmű, vagy nem, hanem itt van mellette a beállítási lehetőség, tehát egybe központosítottan, nagyon kézzel dolgozóan tudod beállítani a felületet. Ez nagyon sok felületből hiányzik. Persze egyszerű felületeknél, ahol nincs ekkora globális beállítási lehetőség, ott nem nagyon érdemes erre szót vesztegetni, meg kis mini videókat készíteni, amit amúgy is le kell tölteni, meg megjelenik, nem jelenik, meg macera, de itt van, itt kell, mert azért, ahogy lehet látni, sok beállításunk van. Oké, a többi, amit szeretnél beállogatni, beállítod, amire szükséged van, vagy nincs, magad döntöd el. Asztal megjelenítési animációk, ablakrekeszek, hát bizony őt beállítom, illetve a másik között tudsz választani, animáció, asztal megjelenítéshez kell, nem kell, szerintem jobb lenne, ha ki tudnám kapcsolni, de mindegy, eszközök. Képkocka számláló, Calvin teljesítményének kijelzése a képernyő sarkában, éppen a másik monitoron jelenik meg, képkocka számláló, milyen beállítási lehetőségek vannak, a grafikonon belül a szöveg pozíciót megadhatod, betűtípus, betűszint, és a szöveg alfa csatornáját, hát nem sok minden. Megmutatja a kirajzolt területeket, én beixeltem, bepipáltam most, hogy be tudjam mutatni, gyakorlatilag ez.
ahol frissítés van, ott villog. Na hát most erre nekem nincs szükségem, kikapcsolom. Ha szeretnéd kipróbálni, ne felejts el hozzá normális billentyű kombinációt tenni, mert anélkül nem indul el. Azaz, leokézom és megmutatja kirajzolt területet, kiveszem, és alkalmazás ilyen érdekes dolgokat is tud, nem fontos nekem. A következő beállítások már érdekesebbek lehetnek, a fókusz beállítások. Itt nem a fókusz, tehát hogy melyik kerüljön fókuszba, hanem a fókuszba kerülő, illetve nem fókuszba került ablakoknak a működését állíthatod be. Az első egy nagyon hasznos dolog, és nézzük is meg a hozzátartozó videót, mert elmagyarázni nehézkesebb. Tehát, hogyha kapsz egy olyan panelt, hogy meg kell adni a rendszergazdai jelszavadat, akkor az ablakokat elsötétíti egy kicsit, és amikor beírod a jelszót, akkor visszakapod a fókusz, tehát visszakapod az ablakot természetesen, és visszakapja a normál színezettségét. Aki sokat használja a rendszergazdai módot, kényelmessé tudja, attraktív, szépé tudja tenni a megoldást. Itt nem fordul elő, hogy valamit csinálsz, és egy program elődobja a rendszergazdai azonosításhoz a panelt, és nem veszed észre, és akkor esetleg másik monitorra dobja, háttérbe kerül az a kis ablakocska, hanem rögtön észreveszi a rendszer, hogy ilyen bekérés van, és akkor ezt így jelzi neked. Kényelmes, én bekapcsoltam. Inaktív ablakok kiszürkítése, ezt is egyszerűen megmutatom, mert gyakorlatilag a videó azért készült. Van az aktív ablak, amiben dolgozol, aktív. A többi szürke lesz. Szürke lesz, tehát attraktívan látni fogod, hogy bizony melyik ablakkal dolgozol. Általában úgy vannak beállítva ezek a programok alapban, és mindenki véleményem szerint azt használja, hogyha rábök egy ablakra, ami háttérbe van, és aktívvá teszi, az előtérbe kerül, tehát ezzel nem szokott probléma lenni, de ha nem így állítottad be a rendszeredet, hogy az aktív ablak az azonnal előkerüljön, tehát a fókuszált ablak felülre kerüljön a halmozottságba, akkor bizony érdemes erre egy picit odafigyelni, és világos lesz a használt, és egy kicsit beszürkített, elsötétített lesz az inaktív. Párbeszéd ablak tartó, rákattintunk, elsötétíti az aktív párbeszéd ablak szülő ablakát, hát bizony ez kényelmes, mert hogyha jön egy újabb párbeszéd ablak, az előtérbe kerül logikusan, és inaktívvá válik, szürkébbé válik a szülő ablakja, és így hát egy picit jobban néz ki. Visszacsúszó ablakok, megnézzük, hogy mi ez, ablakok visszacsúszása, másik ablak előtérbe hozásakor, nézzük is meg, ez az alap használata, és visszacsúszó ablakok alkalmazra, és nézzük meg, hát nem sokat változott, ops, ugye, jobban néz ki, persze, hogyha elég jó a géped, tehát nem valami régi géppel dolgozol, egy kis attraktivitást, kinézetet visz bele, nem létszükséglet. Következő, ablakbetekintő oldalt. Hát ez egy érdekes dolog, tetszik, nem tetszik, kinek hogyan áll kézre, én olyan jó dolognak tartom, hasonló, mint amikor összegyömöszöltük egy monitorra, egy asztalra az összes programot, és ilyen kis kockákba itt-ott megjelent a dolog. Gyakorlatilag más megoldás is van az összes programok előtérbe helyezésére, betekintésére. Nézzük is meg, első körbe be kell állítani, a következő gondolat itt is az, és mindig az legyen számotokra, hogy megnézitek a gyors billentyűt. Én most ilyen standard Alt-X-re állítottam be minden tesztelendő folyamatot, hogy ne keveredjek bele, azaz beállítottuk egy billentyű kombinációhoz, és beállítjuk a méretet, térköz, maximális szélesség, és átlátszóság, én az átlátszóságot most fölveszem 100%-ra, azonnal lássuk, leokézzuk. Mi az, ami történt? Alt-X, és itt megjelent. Megjelent, nézzük meg, ha megnyitok még egy ablakot, Alt-X, és ott megjelent. Láttátok? Itt ki tudod választani, megnézni azokat a futó programokat, ami az adott asztalon vannak, kell, nem kell. Hát bizony, van egy lehetőség, én úgy gondolom, hogy ki kell használni, vagy nem, az Alt-X-el tudsz váltani köztük, nem egy olyan nagy dolog, de kényelmi funkció, ablakbetekintőt, akkor el is tüntetjük, alkalmazásra bökünk. Bejelentkezés, folyamatos átmenet az asztalra bejelentkezéskor.
Gyakorlatilag egy szép effektusszerűséget kapsz akkor, amikor bejelentkezel, nem létszükséglet, elhalványulás feketébe, csak teljes képernyős betekintő képernyőknél, már bizony ez nem kell, leokézzuk. Oké, bejelentkezés, csúszó felugró ablakok, csúszó animáció felugró plazma ablakoknál, hát kell, nem kell, nézzük meg, hogy miről van szó, gyakorlatilag mindjárt előkerül, letöltődik a kis videócska, és működik. Hát egy ilyen kis effektust ad hozzá, nem nagy dolog, de szépen néz ki, hogy úgy szépen előcsúszik, meg vissza, tehát nem egy létszükséglet, ezt ki is veszem. Nézzük is meg tovább az effektusokat, ezek között vannak érdekesek, és vannak feleslegesek, legalábbis szerintem. Illetve van egy olyan, amilyen ez az egérnyom. Én azt hittem, hogy az egérnyom azt jelenti, ha mozgatom az egeret, akkor húz valamit maga mögött, és jobban lehet látni az egeret, nem. Ez egy elég egyszerű rajzoló eszköz. Bejelöljük, hogy egérnyom, és alkalmazással bökünk, és beállítjuk. A beállítása nem szeretnék kitérni, képpont szín egyértelmű, de a művelet és a hozzátartozó gondolatot itt lehet beállítani, billentyű kombináció. Ezzel sem érdemes első körben foglalkozni, hanem ami fontos, olvassuk el, hogy a rajzolás az egérrel a shift és meta lenyomása esetén. Mert én az elején azt hittem, amikor már rájöttem, hogy ez egy rajzeszköz, hogy így lehet rajzolni. Hát bizony nem sikeredett, és elolvastam a leírás, és azt mondja, hogy a shift meta. Oké, rábökök, shift meta, és akkor rajzolni lehet. Elég egyszerű rajzeszköz, tehát itt nincsen olyan lehetőség, mint egy komolyabb rajzeszközben, mondjuk egy nyilat rajzolni, vagy téglalapokat rajzolni, de például valamit így bekarikázni, arra talán alkalmatos. Gyakorlatilag elmondható, hogy ez az az effektus, aminek hát bizony én nem sok értelmét látom, de van. Tegyük hozzá, van. Nekem az az érzésem, hogy valószínű a Gnome egyik olyan effektusát, kiegészítőjét vették alapnak, ami ennél valamivel többet tud, hát ez bizony ilyenre sikeredett. Én ki is kapcsolom, és alkalmazás, nehogy véletlenül elkezdjek rajzolgatni akkor, amikor nem kell. Elmosódás. Az elmosódás egy érdekes effektus, és alapvetően be kell kapcsolni, és én úgy gondolom, hogy bármilyen átlátszó, nem átlátszó egyéb ablakokat használsz, érdemes használni. Akkor is érdemes használni, ha nem használod ezt. Azaz az átlátszó ablakok mögötti területnek az átlátszóságát, elmosódottságát tudod beállítani. Azaz, hogyha van egy átlátszó terminálod, és ezt ilyen állapotba hozod, akkor a mögötte lévő dolgok nem fognak látszani. Miért érdemes ezt akkor is bekapcsolni, és teljes, maximális erőre átállítani, ha soha nem állítasz átlátszó ablakot, például átlátszó, áttetsző terminált nem szeretnél használni azért, mert hogyha véletlenül te valamit használsz, például egy terminált, amit menet közben valamilyen állogatás folyamán átlátszóvá tettél, és felveszed ezt az eseményt, azaz úgy vagy vele, mint én, csinálsz előadásokat, beszélgetéseket, vagy ilyen program bemutatásokat, akkor azért jobb lenne, hogyha nem látnák, hogy mi van az asztalodon, vagy esetleg milyen egyéb program van megnyitva mögötte az átlátszó, áttetsző terminál, vagy akármilyen mögött. Azaz ilyen kis adatbiztonság okán érdemes használni full screen. Teljes képernyő ki- és visszaugratása, milyen effektusa van, gyakorlatilag egyértelmű, működik. Halványuló felugró ablakok, ez nagyon szép, ilyen előugró ablakokat fogsz kapni, ami egy kicsit halványul, kell, nem kell, próbáld ki. Ahogy látni, én még arra sem méltatom, na jó, pár mondat erejéig igen, hogy ezt bemutassam, nekem nem tetszik. Háttérkontraszt, az előzőnek az ellenetéte, azaz amikor megbeszéltük, hogy jó lenne, hogyha nem látszódna át, hogy mi van egy program ablak mögött, ez az ellentéte egy kicsit élesebbé, kontrasztosabbá teszi a mögöttes részt, ez akkor jó, hogyha van egy program, legyen megint a példa a terminál,
terminálba dolgozol, és mögötte megvan nyitva valami, és onnan olvasod le a teendőket. Szuper! Egyébként használható az, hogy én nem nagyon kedvelem ezeket a látszetsző dolgokat, terminál, egyéb programok terén, az az én egyéni dolgom. De lehet, hogy bizony neked ez izgalmasabb és érdekesebb. A kettő beállítás ez, illetve az elmosódás azért ütheti egymást, és próbálkozzunk meg a kettőt összehozni, hogy szép is legyen, hasznos is legyen, és úgy legyen beállítva, hogy neked kell. A kijelentkezés, ez bizony egy egyszerű effektus, kijelentkezel, akkor a kép, amit most látsz, és ha most kijelentkeznénk, és a kijelentkezési ablak között milyen átmenet legyen, gyakorlatilag beérdemes kapcsolni, alapból szerintem be is van, és akkor egy kicsit szebb a felületed, nem használ ez energiát, különben is kijelentkezés, kikapcsolásnál teljesen mindegy az a picike kis effektus. Képernyőszél, na hát erre nem tudtam rájönni, hogy mit működik, hogyan dolgozik, milyennek a jelentősége. Azt írják rá, hogy kiemeli a képernyő szélét megközelítéskor. Én a képernyőm szélét megközelítettem ablakkal, egérrel, akármivel, ami működik, de nem történt semmi kiemelés. Gyakorlatilag előfordulhat az, hogy az én beállításaimmal ez igazából nem működik. Hát ha valaki életre tudja ezt kelteni, vagy valami értelmét látja, értelemszerűen ő neki ez hasznos lehet. Maximalizálás, ablakanimáció, maximalizáláskor, minimalizáláskor, hát bizony ez egy effektus, meg is lehet nézni, gyakorlatilag itt is az a helyzet, hogyha tetszik, tetszik, ha nem tetszik, nem tetszik. Én bekapcsolva hagytam, miért? Mert hogyha KDE-t használunk, akkor legyen már effektusunk, ha nem akarok KDE, effektus hegyeket, vagy ilyen szép kis attraktív dolgokat, akkor mást használok. Logikus. A maximalizálás megvolt, munkalap. Az ablakok folyamatosan áttűnő módon lesznek elrejtve, megjelenítve, hogy ez miért munkalap, azt én nem tudom, de egy kis átmenetet ad az elrejtés, illetve megjelenítés közben. Ez hagyjuk alapértelmezetten, ha nem tetszik, kikapcsolod. Nem válaszoló alkalmazások színtelenítése a szaturációt nullára veszi, azért azaz szürke lesz az az ablak, ami éppen lefagyott. Általában az elmúlt hónapban, pontosan megmondom, 2 darab lefagyott ablakon volt, az természetesen nem a rendszer, hanem a programnak a hibája, nem megfelelő verziókkal próbálkoztam kísérleti jelleggel, azok fagytak le, jó dolog. Jó dolog, hogyha te látod, hogy lefagy valami, és akkor eltűnnek róla a színek. Értelemszerűen be kell x-elni, gyakorlatilag alig-alig lesz haszna, de hogyha van egy kis gond, akkor nagyon kényelmes lesz. Szétbontás. A bezárt ablakok darabokra hullanak, hát be x-eljük, és alkalmazásra bökünk, és bezárunk egy ablakot, és darabokra hullik. Szuper, nem? Egész jól néz ki. Nekem az a véleményem, hogy ezt valahonnan csaklizták, vagy mások csaklizták innét, mert ilyen effektust én már láttam. Megnyitjuk, a másikon volt az egérgomb, és ott nyílott meg, de idehoztam működés, asztali effektusok, mindjárt előkerítjük, asztali effektusok, és jól a végére lapozunk, mert ott tartunk. Szétbontás, hát nekem igazából nem kell, ne bontsa, robbantsa szét egyébként azokat az ablakokat, nekem úgy nem tetszik, bevallom őszintén, de jól néz ki. Valljuk be, jól néz ki. A kompiz, vagy a környékén láttam én ilyet, egyszer be is mutattam, iszonyat szép effektusok vannak, tetszik, nem tetszik, mindenkinek a saját dolga. Tekergő ablakok, hát ez bizony, megmutatom nektek, hogyan működik, tekergessük egy kicsit az ablakot, hogyha mozgatod az ablakot, akkor így rázkodik. Tehát így, mintha egy kicsit elasztikus lenne, szuper egyébként, jól néz ki, de nekem, ahogy lehet látni, alapból ilyesmi nem kell. A következő dolog, átalakuló animáció a buborékcsugok és az értesítések egyéb ilyen dologba, nézzük is meg ő micsoda. Ahogy lehet látni, ez az effektus, amikor itt az alján mozgatod, és akkor felugrik az a kis nézegetőkép. Szuper! Egyébként ezt érdemes használni, mert a ikonok, illetve a panelon lévő dolgoknak a kis nézeti képét megkapjuk. Praktikus, ha kell ilyen. Ha nem, akkor természetesen kikapcsolod. Áttetszőség. Áttetszővé teszi az ablakokat bizonyos feltételek teljesülése esetén.
be van állítva alapból, hozzá nem nyúltam, itt lehet beállítani az átlátszóság, nem átlátszóság, áttetszőséget. Látható, hogy én alapon hagytam, azaz igazából az inaktív összes ablakom, hát bizony teljes kinézetű, tehát eléggé denzitással ellátott, hú, de magyartalan volt, tehát nem átlátszóvá tett az elmozgatott ablakokat, tehát a mozgatott ablakokat teszi egy kicsit olyan átlátszóvá, nem mindig, de azzá teszi. A menüt külön beállíthatod, én már több programban próbálkoztam ezzel, illetve lehet több programban külön is állogatni ezeket, és egy időben nagyon tetszett a Picom, illetve a Comptonnak különböző verziójába, hogy ezeket a menüket, almenüket különböző áttetszőségre lehet állítani. Persze, jó dolog, de valljuk be, nem egy létszükséglet, de be tudod állítani a menüket. Szuper! A következőt is megnézzük, bepöttyözzük, és megnézzük a hozzátartozó videót, az effektust lehet látni, tehát így megy oda bele, tehát amikor összezárod ehhez a kis panel ikonhoz, akkor oda fogja ilyen szép átmenetszerűséggel beleszippantani. A másik beleszippantós dolog, a varázslámpa, ezt megmutatom, mert ez egy időben tetszett nekem, most már igazából nem, egy kicsit sarkosabb dolgokat szeretek, varázslámpa be van pöttyözve, és összenyomom, látható, mint hogyha a jean belemenne a lámpába, tetszik, nem tetszik, mindenkinek a saját ízlése, egy kicsit attraktívvá teszi a felületedet, általában úgy működik ez a dolog nálam, hogy amikor látok ilyesmit, egy pár napig tetszik, majd utána kikapcsolom rengeteg ilyesmit, új asztali effektusok letöltése, és egy kis internet böngészés után elő tudsz teremteni, én azt mondom, hogy érdemes. Miért? Mert ne csak hasznos legyen a felület, hanem szép is. Persze ezt vitathatják, sokan azt mondják, hogy totál fölöslegesek ezek az effektusok, én azt mondom, használd, ha tetszik. Ha van géped, ami bírja ezt, tehát nem a munkát veti vissza, akkor tegyél föl háttérképet, használj effektusokat, szép átmeneteket, különböző egyéb dolgokat. Egyéni dolog, a gépettől függ. Egy régi, kisebb teljesítményű gépen értelemszerűen nem biztos, hogy KD-et kéne használni, oda az XFCE például nagyon jó, vagy például az i3VM kevesebb effektussal, ott is lehetne a Picom és a Picomnak különböző ágait szépen be lehet állítani az i3VM-hez, de nem ennyire effektus központú az a dolog, kisebb gépekre van kitalálva. Virtuális asztal váltási animációk. Na hát ez az, amiben én igazából nem merek senkinek semmit mondani, hogy kinek mi tetszik. A virtuális asztalok, tehát a különböző asztali területek váltása nagyon szép dolog. 3 darab alap beállítású van, 3 lehetőség, inkább így mondom, asztalváltó kocka, tehát egy kocka forog, és úgy váltod az asztalokat, dia, illetve az elhalványuló váltás, hogy neked melyik tetszik, vagy keresöl még 121-et, az a te dolgod. Ennek örömére megnézzük ezt, hogy hogyan működik videót, hogy ne kelljen itt asztalokat váltani. Ez egyébként nagyon attraktív, mint hogyha egy kocka, illetve azt mondom, annyi oldalú hasáb, ahány asztalod van, nekem 3 van, és az forog körbe, nagyon jól néz ki egyébként, attraktívá, érdekessé teszi a te felületedet. Ha éppen ő nem tetszik, akkor értelemszerűen átmehetsz másikra, és például használhatod a diát is, ami szintén jól néz ki, letölti a videócskát, és akkor megnézi, ilyen elcsúszások vannak, tehát így egymás után következnek, mint a régi diavetítésnél, a képkockák, a diakockák nagyon jól néz ki. Szerintem ez is egy eltalált, nem túl agyon csicsázott, tehát nem ez az izgő, mozgó akármi, a kocka is szépen elfordul, ez is úgy slide-ba, diakockába csúszik, mint a régi diavetítőkben. Elhalványuló váltás szintén megnézheted, így egymásra vetítve elhalványul. Én visszamegyek az asztalváltó kockámhoz, mert őt szeretném használni. Gyakorlatilag eljutottunk odáig, hogy megismertük azokat a hol hasznos, hol haszontalan, vagy egyszerűen csak idegesítő effektusokat, amiket
az asztalhoz, az asztalváltáshoz, a monitoroknak a működésével, kinézetével lehet használni. Itt valóban az a helyzet, hogy meg kell találni azt, hogy ne hónapokat, éveket, heteket töltsünk el azzal, hogy nézegetjük ezeket, állogatjuk, soknak van beállítása. Tehát legyünk őszinték, itt azért 4-5 beállítás van, de van, amelyiknek komolyabb beállítási panelja van. Gyakorlatilag ezeknél el kell határolni magunkat időben, hogy mennyit nézegetünk, lehet váltani, csak ne a munka rovására menjen. Képernyőszélek, na hát ez már kőkemény. Tehát ez az a rész, amivel érdemes foglalkozni, mert vannak olyan lehetőségek sok egyéb asztali környezetben is, hogy egy asztal szituációhoz, asztal részhez, például ehhez a sarokhoz oda megyünk, és akkor összenyomja azokat a képeket, azokat a programokat, mindjárt idehozok egy párat, és akkor na, látjátok, miről beszélek. Azt hiszem nem kell túl beszélni. Vannak érzékeny sarkok, amiket, ezt visszateszem a helyére, ezt kinagyítom, amiket igazán felhasználhatunk arra, hogy egy darab mozdulattal oda megyünk, és valamit tesz az a helyzet, hogy oda került az egér. 8 darab ilyesmi van, én általában ebből összességében 5-öt tudok használni már a dupla monitornál, itt ehhez az élhez hiába tennék valamit, a következő monitor legszéle lenne itt aktív, beállíthatod, hogy melyik sarok, vagy melyik élhez való érintés, az, ami érdekes, hozzáteszem, elméletileg van minden ilyen eszköznél, általában ezt a 8 lehetőséget adja, de a panelt használsz, akkor már gyakorlatilag 3 darab kiesik, az alsó 3-at nem biztos, hogy ide vagy ide érdemes lenne valamit, hát hozzá biggyeszteni valami parancs lehetőséget, mert azért a panelra húzkodod az egeret, ott esetleg panel elemek vannak, és nem biztos, hogy a kettő közül a gép el tudja dönteni, hogy mit szeretnél, azaz át kell gondolni. Maximálás, az ablakot a felső élhez húzzák, na hát ez az, hogyha ide föltolom, kimaximalizálja. Mozaik, az ablakot a bal vagy jobb oldali élhez húzzuk, nézzük meg, és ide húztam, és akkor csinál egy ilyen negyed akármit, amit ti nem láttatok, hozzáértem a forró sarokhoz, tehát ehhez a kis sarokhoz, amit be lehet állítani, hogy mit csináljon, a másik monitoron meg szépen a egy monitorra összedobálta az összes picike kis miniatűr, ahogy az előbb láttátok, még egyszer megmutatom, hogy miről is beszélek, összedobálja így a ablakokat, azaz, hogyha olyan helyre érkezteted az ablakot, ahol forró sarok van, akkor előfordul, hogy mind a kettő művelet megtörténik, tehát át kell gondolni, ez nem XFCE, hogy bizony egy szűk körbe nagyon egyszerű dolgokat tudsz beállítani, hasznos, jó, nehogy valaki azt mondja, hogy leszóltam a kedvenc felületemet, az XFCE-t, de ott ilyenekre nem kell gondolkodni, ott igazából egy külön programmal esetleg meg lehet csinálni, de itt azért jobban át kell gondolni, hogy mit, hova és miképp fogok beállítani, mert sok van, sok ütközhet, azaz át lehet gondolni, azaz, nézzük meg, ha ez kell, hogy itt kinagyítsa, persze, hogy kell, nekem ez kell, akkor pipálva hagyod, ha nem kell, akkor kipipálod, ennyi. Ez a kettő nagyon-nagyon jó dolog. A negyedméretű csempe aktiválása a külső 25%-án a képernyőnek, tehát hogy milyen távolságra, milyen méretlen legyen a negyedes méretű csempe ablak, amit az előbb láttatok, ez bizony szépen be lehet állogatni. Én ezt a negyedeset szeretem egyéb program használatával, illetve egyéb billentyű kombináció használatával is vezérlem a dolgokat, és igazából az a legkényelmesebb, hogy a monitor 4 fele van osztva, és akkor kényelmesen tudom használni. Asztalváltás a sarkon, ezt át kell gondolni, sarokra húzod az egeret, átugrasz a következő, vagy előző, attól függ, melyik sarokra húzod, asztalra kell, vagy nem kell, hát értelemszerűen, amikor te ezt használod, akkor bekapcsolod, ha nem, nem használod. A következő, illetve a középső,
gondolat az, hogy akkor változtat, hogyha nem az egeret rántod a sarokhoz, hanem egy programot viszel oda, egy ablakot mozgatsz, én ezt nem szeretem, mert akkor ütközik ezzel a forró sarkos összehúzkodós dolgammal, és bizony-bizony az kényelmetlen. Itt van az aktiválási késleltetés, újraaktiválási késleltetés, ezzel lehet játszani alapesetben, ahogy láttátok, ezek nagyjából működnek, forró sarkok. Forró sarkok, amihogy beszéltem, ő az egyik forró sarok, hát bizony legyen ő a példa, a többi is így működik, rákattintasz, és van egy csomó lehetőség. Van egy csomó lehetőség, hogy nem tesz semmit, nyilván akkor szürke. Azt hiszem ez egyértelmű, asztal megjelenítése, képernyőzárolás, a programfuttató kereső Karunernek a megjelenítése, és így tovább, és így tovább, és így tovább. Ez az lenne ám az ideális, na hát ez az én gondolatom, hogyha lenne itt egy utolsó üres mező, hogy például egy scriptet, programot is tudjak úgy futtatni, hogyha idehúzom az egeret. Ez lenne az ideális, de ezek között is meg lehet találni azt, amire szükséged van, és ki lehet használni. Nagyon-nagyon kényelmes, persze be kell lőni, hogy neked mi az, ami megfelel. Azaz, itt az ablak és a monitor együttesének, asztal, monitor és a program együttesének a variálása, ide-oda mozgatása, reakciók, meg egyebeket lehet beállítani. Forró sarkokat érdemes használni, nem is sarok egyébként, minden képernyő széllek, így a hivatalos, de valamikor forró sarok volt, angolul elnevezve érintőképernyő. Érintőképernyő számomra nem jó, mert nincs érintőképernyőm. Azaz, akinek érintőképernyője van, itt a dolgokat ugyanúgy be tudja állítani, hogyha odaért az ujja a képernyő ezen részéhez, akkor ez történjen. Ilyesmi nincs, hát bizony ezt nem is állítottam be. Képernyőzárolás. Logikus gondolat az, hogy egy idő után, ha inaktív vagy parancsot kap, akkor zárolja a géped azt, hogy bizony a képernyő lezáródik, és akkor csak jelszó megadása után tudod későbbiekben használni. Automatikus zárolás, ennyi idő után, alvó állapotból visszatéréskor. Hát ezt a kettőt is megint át kell gondolni, mert ha zárolod a képernyőt, és éppen van energiagazdálkodás későbbiekben, lesz róla szó, bekapcsolva, ezt érdemes összehozni, hogy mennyi idő után menjen alvó állapotba a gép, mennyi idő után zárolódjon le a te képernyőt, tehát egy jelszókérés után tudod újra használni a gépedet, vagy pedig mennyi idő után sötétedjen el energiagazdálkodás szempontjából. Ütheti egymást, tehát elég zavaró tud lenni akkor, hogyha te nem azt állítod be, amire neked szükséged van, át kell gondolni. Képernyő automatikus zárolása ennyi idő után, hogyha 5 percig nem csinálok semmit a géppel, zárolja a monitort, erre nekem nincs szükségem. Miért nincs? Mert 5 perc nem mozgatás, nem egér piszkálódás, gépelés vagy egyéb után, ő automatikusan lekapcsolja a monitorokat, x perc után pedig ki is kapcsolja a gépet, illetve alvó állapotba teszi. Később meg fogjuk beszélni. Erre figyelj, mert az energiagazdálkodásnál meg lehet beszélni azt a géppel, hogy x perc után, 10 perc után tegye alvó állapotba, azaz kapcsoljon ki minden olyat, amire nincs szüksége, és írja azokat a dolgokat oda a lemezre, ahova kell. Ez különböző dolgokat fedez az alvó állapot, a memória működik, semmi egyéb nem, azaz alvó állapotba tegye a gépet, és utána, amikor te megmozgatod az egeret vagy a billentyűt, utána elindul a géped, fölébred az alvó állapotból, és mi jó neked az, hogy kapsz egy monitort, hogy légy szíves beírni az bizony, hogy mi a jelszód, és úgy tudsz belépni, vagy pedig az, hogy automatikusan beléptet, visszaléptet, így pontosabb, és nem kell a jelszót megadni, neked kell átgondolni. Ez nem egy olyan egyszerű összeállítás, ahogy már emlegettem, ahol van 20 darab beállítási lehetőség, és aztán kalapkabát ennyi. Ez egy összetett asztali környezet. Jelszó nélküli feloldás időkorlátja, na hát hogyha a jelszó bekérő automatikus zárolást beállítottad 5 percre,
5 perc múlva elkezdi zárolni a dolgokat. Te látod azt, hogy megjelenik a zárolási képernyő, egy másik fajta hátteret fog adni, és van 5 másodperced arra, hogy megmozgatsz akármit, és akkor még nem kéri be a jelszavadat. Azaz van olyan, hogy nézel valamit, olvasol valamit, letellik, legyen 5 perc, letellik az 5 perced, és zárolni akarja a képernyődet, eltűnik, amit olvasol, és hogyha nincs ez beállítva neked megfelelő időre, akkor 5 percenként vagy zárolási idő elteltével bizony lezárja a gépedet, és újra meg kell adni a jelszavadat. Ez kényelmetlen, sokkal kényelmesebb, hogyha felvillanik a zárolási képernyőd, és te meglököd az egeret, és visszatér jelszó nélkül, és az 5 perc, és az 5 perc, 5 másodperc közötti időben az megtörténik, akkor nem kell megadnod a jelszót. Billentyű parancs, hát bizony a képernyő zárolásához milyen billentyű parancsot szeretnél, akármilyet beállítasz, ahogy beszéltünk, rákattintasz, megütöd azt a 2 billentyűt, és utána ő azt megjegyzi, és ha leütöd ezt a 2 billentyűt, zárolni fogja a monitorodat. Teljesen egyéni, hogy neked mi a jó, azt állítod be, amit akarsz, ha akarsz ilyesmit. Én nem szoktam ilyesmit beállítani, tehát nem billentyű parancsra zároltatom a gépemet, a monitoromat, hanem én más megoldást, időkorlátot szoktam hagyni. Megjelenítés, beállítás és egyéb beállításokat be tudsz állítani a zároló képernyőre, óra, média vezérlők, ez lesz a zárolt helyzetbe. Óra, legyen egy óra, persze legyen egy óra a zárolt képernyőn, az időt tud, de ne tudj vele dolgozni, amíg meg nem adod a jelszót. Szuper! A média vezérlők azért jó, hogyha ez be van pipálva, mert előfordulhat az, hogy zárolja a képernyőt, és akkor történik ez meg, amikor te zenét hallgatsz. Nem a géppel dolgozol, hanem háttérbe megy a zene, hangos könyv, egyéb, és akkor zárolja a képernyőt, tehát a géphez nem fér senki hozzá jelszó nélkül, de te a média vezérlést, tehát a leállítást, újraindítást a lejátszónak, mondjuk a zene lejátszásának meg tudod tenni. Logikus. Hát bizony, lehet háttérképet is adni ennek a zárolási képernyőnek. Logikus elgondolás, hogy más legyen, mint a mostani háttérképed. Akármi, tehát akármelyik hátteret hozzá tudod vigyeszteni. Igazából azt hiszem nem kell nagy ész ahhoz, hogyha én azt mondom, hogy ő legyen a zárolási képernyő, akkor oké, és alkalmazás, és akkor ő lesz a zárolási képernyő, rajta lesz az óra, meg ez a média vezérlő, illetve természetesen a jelszónak ott lesz a fakja, hogy oda szépen be tudod írni, le is tudsz tölteni, illetve keresgélhetsz a gépeden egyéb képek iránt, ami éppen teszik. Ez egy fontos funkció, hogyha szükséged van rá, és azért is beszéltem ennyit róla, mert ez fontos lehet olyan helyzetekben, amikor éppen az a helyzet, hogy olyan helyen van a géped, hogy esetleg más is hozzáfér, hogyha a zárolást beállítod x percre, elmész kávézni a géptől, akkor 5 perc múlva leállítja, akkor is, hogyha te ezt kézzel nem tetted meg, zárolja a képernyőt, és elvárja a jelszó megadását. A zárolás és az alvó állapot között az a különbség, erre ki kell térni, mert ez egy fontos, hogy mi a zárolás és mi a alvó állapot. Az alvó állapotban leállnak a programok. Tehát, hogyha van egy program, az le fog állni, nem becsukja magát, leáll. Vissza fog térni ugyanabba a helyzetbe, amikor újraindul a gép, tehát nem lesz itt probléma. Persze nyilvánvalóan alvó állapotba renderelés vagy egyéb közben konvertálás közben nem biztos, hogy jó, hogyha alvó állapotba vágják a gépedet, de maradjunk annyiba, újra ugyanazt a helyzetet megkapod, leáll, majd bekéri a jelszót, alvó állapotba újraindul. Oké? Visszatér az eredeti állapotba. Ha pedig a képernyőt zárolod, logikus dolog, képernyő zárolás esetén bizony a háttérbe futó folyamataid, például egy renderelés, konvertálás vagy egyéb, az dolgozni fog, letöltés. Akármi az dolgozik, csak a monitorodat zárolja, tehát a géphez nem fér hozzá senki. És nyilvánvalóan a háttérfolyamatok működni fognak. Fontos dolog.
illetve azért is fontos, mert gyakorlatilag ezek a beállítások, a képernyő zárulása, egyéb beállítások az energiagazdálkodással is összefüggenek, és üthetik egymást, zavart kelthetnek, hogy esetleg itt egy kicsit máshol van a beállítás, és nem egy helyen. Virtuális asztalok, nem akarok sokat beszélni róla, mindenhol használnak virtuális azt, hozzá tudsz adni, át tudod nevezni őket, illetve törölni tudod a virtuális asztalokat. A futóprogram, hogyha például most a hármas asztalt kitörölném, át fog ugorni a kettesre, tehát nem záródik be az a programcsomag, ami az adott virtuális asztalon fut. Erre azért érdemes volt kitérni, mert én először azt hittem, illetve úgy gondoltam, hogy azokkal valami történhet, nem. Oké, logikus dolog, annyit raksz fel, amennyit akarsz. Én most nem, de gyakorlatilag általában 9-10-et szoktam beállítani. Miért? Mert azt szoktam meg az i3 VM alatt is, BSP VM alatt is, XFCA alatt is, ezeket használtam, tehát ennyi asztalt, hogy szét tudjam dobálni a programjaimat. Hozzáteszem, minden ellenkező pletyka ellenére bizony a KDE-ben is elég szépen szét lehet rakosgatni az asztalok között a programokat is, automatikusan, igaz, nem, ismétlem, nem kézzel kell beállítani, úgy értem kézzel, hogy szövegszerkesztővel, de be lehet állítani pontosan úgy, mint az i3 VM alatt. Oké, hozzáadás egyértelmű, sorba jelenjenek meg, igen, véleményem szerint egy sorba jelenjenek meg, nekem az a legkényelmesebb, hogy 1, 2, 3, 4, 5 asztal egymás mellett legyen, ne egymás felett, ízlés dolga, egyébként nem zavaró, de nekem ez a kis panelka is, ez az asztalváltó panelka, ő, egy kis plazmoid, ő úgy van beállítva, hogy egymás melletti ablakokra van beállítva, lehetne másképp is, két sorba, öt sorba, száz sorba, ha annyit állogatnál be, de igazából teljesen mindegy, neked kell eldönteni. Körkörös navigáció. A körkörös navigáció azt jelenti, ha sorba megyek az asztalok között, akkor 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tehát körbe jár az asztal, tehát a léptetésnél így megy, ha nem körkörösre van beállítva. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1. Tehát akkor meg visszapattogzódik a sorrendbe a váltás. Melyik tetszik? Teljesen mindegy. Ha egy ilyen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 asztalt használsz, akkor teljesen mindegy, hogy körbejár, vagy el-visszajár, amúgy is gyorsan tudunk váltani. Animáció, váltáskor, asztalváltó kocka, itt is beállíthatod, hogy mi legyen, dia, illetve elhalványuló váltás, teljesen mindegy, beállítás itt van, ahogy tetszik, illetve kis információt kapsz, hát nem sok minden, programkönyvtárak, szerző, névjegy, nem is nagyon kell. Miniatűr megjelenítése váltáskor, ennek az idejét tudod beállítani, hogy a miniatűrök, azok a picike kis rajzocskák mennyi ideig jelenjenek meg, illetve asztal elrendezés jelzők megjelenítése, ezt érdemes így végig az összeset beállogatni, körkörös, nekem nagyon jó animáció, legyen animáció, hogyha már KDE-t használunk, ki lehet kapcsolni, nem szoktam kikapcsolni, miniatűr is látható legyen, illetve az asztal elrendezés jelzők megjelenítése, nagyon-nagyon hasznos mind a három, és úgy nagyjából a váltásnál, itt a váltásnál, én úgy gondolom, hogy szépen mutatja, hogy melyik asztalról, melyik asztalra mozdul, ez az asztal elrendezés jelzők megjelenítése címszó alatt fut, professzionális aktivitások, alapértelmezett aktivitások vannak, egy darab aktivitás van, ez ilyen programcsomagszerűség, hogy egyszerre milyen aktivitást használsz. Én bevallom őszintén férfiasan, ez már nekem túl sok. Tehát legyenek asztalok, legyenek virtuális asztalok, legyen több monitor, de hogy még ezt megfüzelrezzem egy aktivitással, tehát még egy pakkot, még egy csomagot készítsek, az már nekem túl sok. Ráadásul általában megfigyelhető az, hogyha elkészítesz egy aktivitást, tehát összerakod azokat a programokat, ami például az alapértelmezett aktivitáshoz tartozik, és azt beállítod. Na hát, hogyha nem KDE program, akkor vagy megjelenik,
vagy nem, akkor, hogyha ezt az aktivitást kiválasztod, másikra váltasz, visszaváltasz, és nem biztos, hogy minden program automatikusan ott és úgy megjelenik. Nekem több problémám volt ezzel, mint amennyi hasznot ad. Az aktivitásokat nem, azaz ismétlem, az aktivitásokat én nem szoktam használni. A többi pontosan arról szól, amiről beszélgettünk, a működést átvettük. Ezeket a működéseket érdemes átnézni még egyszer, kipróbálni, beállítani. Vannak benne, ahogy mondtam, fontosak, vannak benne érdekesek, szépek, de ezt valóban végig kell játszani. Plusz rengeteg dolgot tudsz még pluszban telepíteni, asztali effektusokat, effektusok hozzáadása, asztali effektusokat is hozzá tudsz adni, végtelen a lehetőségeid. Köszi szépen, hogy meghallgattatok. Sziasztok!